Elszabadultak a bárányok. Nézzétek meg, így néz ki a WC. Sziasztok srácok! Fedezzük fel együtt Észak-Thaiföld érdekességeit. Most útközben egy olyan helyen álltunk meg, amit történetesen egy turista csapda, és azt ajánljuk, hogy ilyen helyekre ti nem menjetek be. Ugye mi Európában ismerjük a bárányokat. Itt Thaiföldön ezek az állatok nem őshonosak, ide hozták őket, hogy a tájemberek, illetve az ide látogató turisták egy kicsit Európában érezhessék magukat, és ilyen farmokat, ilyen szép zöld levegelőjű farmokat hoztak létre, hogy az emberek bemehessenek, simogathassák, fotózkodhassanak vele. Mi most ide nem fogunk bemenni természetesen, hiszen ezek az állatok itt nem őshonosak, voltunk már bárányfarmon, egy bárányszálláson is, hogyha esetleg azt látni szeretnétek, akkor ide kattintva nézzétek meg az észak-európai körutunk során tett látogatásunkat egy ilyen bárányhotelban. Elszabadultak a bárányok. Ő pizsomába kergeti őket? Nekem az is annyira tetszik itt, hogy itt tök lazák az emberek, nem nézik, hogy ki mibe van, vagy hogy van. Most is láthattátok, hogy itt elment egy motoros, turbánba volt csavarva a nőnek a fején a haj, ilyen törölközőben, lehet, hogy most mosott hajat aztán, vagy megy a fodrászhoz, vagy jött a fodrásztól, aztán úgy motorozott. De milyen érdekes. Most pedig egy újabb turista attrakcióhoz értünk, a Carp Caféhoz, ahol pontyokat lehet etetni, de nem akármilyen módon. Lehet egy asztalnál leülni, helyet foglalni, és akkor úgy körülötted ott úsznak a halacskák, és úgy tudod megetetni őket egy kávé elszürcsölgetése mellett, vagy éppen egy étel megevése mellett. És akkor menjünk be, nézzük meg. Eléggé jól néz ki a hely, látjátok? És akkor itt úsznak a halak. Tomi azt mondta, jaj, milyen hülye helyre hozol el engem, hülye halakat etetni. Most meg már mosolyog. Most meg már mosolyog. Persze. Jó. Szóval srácok, itt van az étlap, nem csak a nevével ellentétben nem csak kávét lehet inni, vagy üdítőt, hanem van sushi, saláták, rendes főételek, igen, így van, különböző halfogások. És tudod-e, hogy hol láttunk még kárpot? Emlékszel-e Japánban? Ugye ott volt az egyik kastélynál. Ugye Hiroshimában volt ez a kastély, ott úsztak a halak a kastélyt körülvevő tóban. És ugye japánoknál a hosszú életet és a kitartást szimbolizálja, és ott azt szimbolizálják ezek a halak. De igazából ez itt egy turista attrakció, de szerintem elég jó, elég kellemes ez a hely, és nagyon ötletes, hogy így be tudsz ülni igazából a halak közé, és jól szórakozol közben, miközben eszel. Nyilván itt az árak magasabbak, de ugye nem kérnek belépőt, beépítik az árba, hogy te tulajdonképpen egy ilyen élményben veszel részt. Igen. Viszont
kint 40 fok van, itt meg nagyon kellemes atmoszféra van, szóval már ezért megérte bejönni, meg a halak miatt. Jönnek-mennek a halak, és te közben élvezed az ételt vagy az italt, amit elfogyasztasz. De beteszem az ujjamat. Mit csinálnak? Hoppá! Jó, olyan sokáig nem merem betenni, na. Hogy itt rácuppanjon. Most megbolondultak, megkaptak kaját, oda nézzetek, mennyien jöttek. Tomi meg itt belógatta a kamerát nekik, nagyon jó. Mivel még nem vagyunk éhesek, ezért csak egy ilyen smoothie-t rendeltem, de nézzétek meg, hogy megpakolták, illetve egy ilyen amerikánót kókusszal. Itt van a tetején a kókusz, a friss kókusz belső, a Merci pedig egy ananászos smoothie-t kért. Isteni, finoman néz ki. Ajánlod ezt a helyet a rádióhallgatóknak? Igen. Hát gyertek ide, hogyha ti is felüdülésre vágytok, mi ezt mindenképp meg szerettük volna nektek mutatni, inni egy kávét, ha már ide bejöttünk, de hogyha nem szeretitek az ilyen nagyon turistás helyeket, akkor ne gyertek ide. Nekünk ez pont útba esett, és gondoltuk, egy kicsit feldobjuk halakkal a videót nektek. Itt van, amit még lehet venni a halaknak. Cumit, meg kaját is. Na srácok, ezt nézzétek meg, így néz ki a WC. Ilyet még soha nem láttam. Ennek a templomnak a nevét majd ide kiírom, hogy hívják. Ez Chiang Mai-nak az egyik legjelentősebb buddhista temploma, ami a 14. században épült, és a Lana építészet egyik ékes példája. Vége az iskolának. Hello! Hi! Hello! Say hello to our viewers! Hello! Előbb beköszöntek az iskolások, és észrevettétek, hogy mindenkinek itt Tájföldön van egy külön egyenruhája ezeknek az iskolásoknak. Éppen szertartás van most itt. Nézzük meg! Itt is természetesen, mint bármelyik buddhista templomnál gyönyörű szép zöld kert van, amit már megszokhattunk, és joggal mondhatjuk, hogy Tájföld a templomoknak az országa, hiszen több mint 40 000 buddhista templom található országszerte, de ezt gondolom már észrevettétek ti is. Lehet ezen a részen megfigyelni ezt a Lanna építészetet, ezeket a szép fafaragásokat, és mellette van ez a sedi, nagyon-nagyon szép, így naplementébe, ahogy visszatükröződnek a fények, és elefántok díszítik. Természetesen Chiang Mai is tartogat rengeteg látnivalót, hogyha ide látogattok, attól függ, hogy mennyi időre. Hogyha csak pár napra érkeztek, akkor is itt Chiang Mai-t és környékét meg tudjátok nézni.
Hogyha érdeklődtök a táj építészet iránt, akkor is van itt látnivaló, hogyha a buddhista vallás iránt, illetve a templomok iránt, akkor is van látnivaló, van egy csomó piac, és nagyon jókat, nagyon olcsón fogtok tudni itt enni. Hogyha kocsit béreltek, akkor kicsit nagyobb rádiuszt is be tudtok járni, hogyha pedig csak skútert, akkor is egy ilyen 1 órás távolságra nyugodtan el tudtok menni, és fel tudjátok fedezni a környéket is. És akkor most menjünk át a következő látnivalóhoz itt Chiang Mai-ban. Játszanak? Igen, marhára el vannak. A Wat Chedi Luang, Chiang Mai egykori legimpozánsabb temploma, amit itt is láthattok, még a mai napig is gyönyörű, és ott mögötte pedig a híres stupa áll, azaz a Chedi, ahol egykor a Smaragd Buddhát is őrizték, és tudtátok-e, hogy miért? Hát azért, mert királyi központokban őrizték, nem mindig egy helyen, illetve fővárosokban. Egykor az Északi Királyság a Lanna Birodalom szellemi és politikai központja volt Chiang Mai. A hatalmas, részben romos Chedi ma is uralja a város látképét, és a történelem egy darabját őrzi. A templom a 14.-15. században épült, és eredetileg több mint 80 méter magas volt. És okkal kérdezhetitek, hogy miért ilyen romos? Hát azért, mert az 1500-as évek közepén megrongálta egy hatalmas nagy földrengés, így ma csak a maradványai állnak. És ez pedig a városnak az egykori fala. Az egész óváros részt körbevette régen, de most már csak a maradványait látjuk, és ez az egyik része. 4 helyen lehetett akkor bemenni a városba, és nyilván a városnak a védelmére szolgált. És akkor, ha már itt vagyunk, akkor most jött el az a pillanat, hogy beszéljünk egy kicsit Thaiföldnek a történelméről, hogy az egészet megértsük. Thaiföld területén már több ezer éve éltek, és az első ismert kultúrát a mónok hozták létre. Az első Thai királyság idején alakult ki a thai nyelv és kultúra, és ezt a ma is látogatható Sukhothai történelmi parkban tekinthetjük meg. Majd oda is el fogunk látogatni, megnézzük azt a parkot. Aztán teltek múltak az évek, és létrejött a Thonburi királyság, Taksin királlyal az élén. Ugye róla már beszéltünk, amikor Tak városában jártunk pár nappal ezelőtt, és ott építettek neki szentélyet, hogy hálájukat fejezze ki a thai nép, hogy ő újjáépítette az országot. Aztán jött a Thonburi királyság után a Rattanakosin királyság, ami 1782-től a mai napjainkig is tart. Ugye tudjátok, hogy Thaiföldön királyság működik, és első Ráma alapította meg ezt a királyságot 1782-ben, mint korábban mondtam, és ő alapította meg a mai Bangkokot is. Ezzel elkezdődött a Chakri dinasztia uralkodása itt Thaiföldön. Miközben a britek és a franciák elfoglalták a környező országokat, Thaiföld megőrizte a függetlenségét. Majd 1932-ben megszűnt az abszolút monarchia és alkotmányos királyság lett. A jelenlegi uralkodó pedig 10. Ráma király. A buddhizmust pedig a mónok hozták ide Thaiföldre, ők voltak azok a népek, akik a mai Myanmar és Thaiföld területén éltek. És ezeket a dolgokat azért fontos elmondani, mert csak így lehet megérteni jobban a thai embereket, és így lehet megérteni jobban az ő kultúrájukat. Amúgy itt a várfal mellett végig egy vizes árok húzódik, ugye ez is nyilván segített a városnak a védelmében akkor. Vagyunk az egyik még ma is álló városkapunál, a 4-ből, ott a másik oldalon ugye a vizes árokban pedig működik a szökőkút is, és jelenleg most a városon kívül állunk, tehát Chiang Mai belvárosán kívül, és hogyha itt körbenézünk, akkor van itt egy hatalmas nagy tér, arra egy díszes arany kapuk vannak az út fölött. Tök jól néz ki ez is egyébként, és lüktet a város. Nem egy kis város itt Thaiföldön, hogyha szigorúan csak a város területét nézzük, akkor körülbelül 127 000-en élnek itt, hogyha hozzávesszük az agglomerációt is, akkor majdnem eléri a lakosság az 1.200.000-et is. Közben visszajöttünk a hotelbe, és megmutatjuk most, hogy néz ki a medence. Nem fogunk szerintem fürdeni, de nagyon-nagyon jól néz ki. És ha több időnk lenne, biztos, hogy jönnénk. És mondtuk nektek, hogy ma újra ugyanide ebbe az étterembe jövünk, és így is tettünk. Ugyanúgy kikértünk egy csángsört, viszont most a tészta, amit kértünk, az csípős lesz. Tegnap ugye simát kértünk, ma pedig egy csípőset és egy simát. Mert én annyira nem bírom a csípőset. Jól néz ki. Ez pedig a csípős változata.
Szóval egy újabb nap, elindulunk még egy nevezetességhez itt Chiang Mai-ban, de előtte elmegyünk reggelizni, aztán pedig folytatjuk egy következő videóval már Chiang Rai-ból. Itt vagyunk közel még a hotelhez, úton vagyunk a reggeliért a 7-Elevenbe, és nézzétek, így néz ki egy thai iskolabusz. Egy kamion, tulajdonképpen egy kamionfülke, és akkor arra rá van építve. Pedig mossák szorgosan a gyerekek az autót. Látjátok? 90 bahtba kerül, a legolcsóbb, és hogyha teljes takarítást szeretnétek, akkor az 240, és 3-an dolgoznak rajta, nagyon-nagyon szorgosan. Akkor nézzük a szokásosat. Szoktunk venni ananászosat, valamikor virfis sajtosat, vagy pedig sonkás sajtosat. Amúgy eddig, ami a legjobban bejött talán, ez az ananászos volt. Ebben a boltban mindenfélét meg lehet találni. Ropogtatni valók, csúnya chipsek, aztán vannak ilyen instant levesek is. Üdítőitalok itt hátul. Ha éppen kell neked szójaszósz, vagy akármilyen szósz, akkor az is itt van. Aztán itt vannak hátul az üdítők. Egyébként nem sokkal drágább az üdítő, hogyha itt veszed. Nyilván az egységcsomag az mindig olcsóbb, de hogyha egyesével veszed, akkor nem sokkal drágább, mint a boltban. Mi ez, hogy Thai Denmark? Ez valami Thai Dan mix lehet? Kakaó? Erre mondom, hogy kakaó. Itt van az otthonról ismert csokapik, csak itt panda maci van, Coco Crunchnak hívják. Tök jó. Ugye ez a bolt azért jó, mert éjjel-nappal nyitva van. És ahogy mondtam, nem sokkal drágább, mint hogyha bemész egy normális üzletbe. Kivéve ugye, hogyha nem egységcsomagot veszel, hanem egyesével veszel mondjuk üdítőt, akkor ez picit drágább. Sok helyen láttuk már ezt az Amazon kafét, és akkor ma ki is próbáljuk, hogy milyen. Kikértük ezt a kávét, vagy ilyen lattét, és akkor itt ki lehet választani, hogy mennyire szeretnéd édesnek. 25%-osnak kért. Nekem először erről az Amazon Caféről a Starbucks jutott így eszembe, ugye hát az a legismertebb. Ugye itt is lehet venni mindenféle csetreszeket, kapokat, párnákat, kávét, teát, waffelt. A választék nagy, hasonló a szisztematikája, mint mondjuk a Starbucksnak. Itt is ki tudod választani, hogy milyen ízűt szeretnél, hogy szeretnél. Én szerintem rendben van. Picit drágább az ár, mint mondjuk az útszélén, hogyha megállsz kávéért, de valószínűleg, hogy jobb minőségű is. Megvan a cucc, ez a kókuszos latte, ezt választottuk. Természetesen ez is hideg, hiszen mi mást is innánk ebben a melegben, ez esik most jól. És akkor azért a biztonság kedvéért hoztunk egy barna cukrot is, hogyha esetleg tényleg nem lenne elég édes, de szerintem rendben lesz. Elég jól néz ki, kicsit felkeverem. Íze is jó. Na, lássuk, hogy felkeverés után mit mutat. Ez nagyon extra. Kicsit ilyen pörkölt magyarós ízeket is vélek benne felfedezni, én, mint nagy barista. Most fel fogunk sétálni körülbelül 1000 méter magasra a legszentebb buddhista templomhoz itt Thaiföldön. A helyiek szerint, aki ennél a szent templomnál nem járt még, az nem is járt Chiang Mai-ban. Mi autóval jöttünk fel, ott parkoltunk le, de föl lehet jönni ilyen taxival vagy busszal is. Merre kell menni? Arra fölfele. Jó, van egy legenda is. 1383-ban egy fehér elefánt szállította Buddha csontterekjéjét, és itt ezen a helyen 3-szor megfordult, trombitált, majd lefeküdt, és ezt a helyiek egy égi jelnek tekintették, hogy itt kell megépíteniük ezt a templomot, és ezért megépítették. Most pedig fel kell sétálnunk itt a két sárkány között a lépcsők. Na, most pedig fel kell sétálnunk itt a két sárkány között a lépcsőkön. $30 kell fizetni a
belépésért. Itt van a kassa, és akkor utána bemegyünk a turistáknak szigorúan. Ha ti tájak vagytok, akkor ti nektek ingyen van. Tudtad-e, hogy hány lépcsőfok volt ez? Nem, de nagyon sok. Ez több mint 300 szerintem. Igen, amúgy 306 pontosan, és itt őrzik a legenda szerint Buddhának a csont ereklyéjét bent, és ezért különleges ez a templom. Annyi ilyen buddhista templomba voltunk, hogy mondhatnánk, hogy már unjuk, de egyébként nem unjuk, mert mindegyik más. Mindegyik másért különleges. Nyilván nem fogunk megállni az összesnél, csak a legszebbeknél, legfontosabbaknál, de biztos vagyok benne, hogy mindenhol találnánk valamit, ami szép és érdekes. Ugye hát 40 000, több mint 40 000 buddhista templomnál képtelenség megállni, meg ez lehetetlen. Ezeket a csengőket itt végig a hívők akasztották fel, hogy jó szerencsét hozzon, és elűzze a rossz szellemeket. Felmerült bennem a kérdés, amit olyan sokan megszoktak tőlünk is kérdezni, hogy de mi bű van? Mi bű van itt ez a csedi, vagy sedi? Úgy érzed, hogyha Magyarország egy bizonyos pontján lenne, akkor már nem lenne itt? De a viccet félretéve épülhet téglából, habarcsból, betonból, kőből, fából vagy akár bambuszból is, és nem mindegyik sedi 24 karátos aranylevelekkel van borítva, amit a szerzetesek tesznek fel a sedire, és a hívőknek az adományaiból gyűjtenek össze, hanem rengeteg sedi aranyozott lemezzel van borítva. Tippeljetek, hogy mennyi a csengő itt. Ez a kis szívecske és részcsengő. Én 200-ra tippelek. 250. Van 150-ér is ez a kisebb. És ez pedig egy ilyen meditációs kis tál. Wow, never tried it. A többit a következő videóban folytatjuk, ha ezt viszont tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb. Sziasztok!